Hogy érzed magad, Áron? Fáradt vagyok. Fáradt? Nagyon fáradt. Nem gondolod úgy, hogy inkább megkönnyebbültél? Mondhatni, de ha jobban belegondolok, nem tudom. Szerintem inkább csak reménykedek. Reménykedsz? Miben? Talán abban, hogy minden jobb lesz, mint eddig. Miért? Hogy érzed? Milyen volt eddig? Nem egyszerű, Zord. A világ egy bonyolult és fárasztó hely. És folyamatosan változik, szüntelenül. Mindig történik valami, és ahogy egyre telik az idő, minden egyre gyorsabb és gyorsabb lesz. Az embereknek egyre nehezebb lépést tartaniuk, és sok esetben kénytelenek elhidegülni a társadalomtól, hogy egyben maradjanak. Mit értesz ez alatt? Úgy értem, hogy nem figyelnek egymásra, Zord, és őrájuk sem figyelnek. Csak is magukra és a céljaikra összpontosítanak. És ha valaki nem tartozik közéjük, azt teljes egészükben semmibe veszik. Esélyt sem adnak nekik. Hány hajléktalan mellett mennek el? Hány kisebbség tagjait nézik alábbnak? Hány akár velük azonos társadalmi szinten lévő embert löknek el maguktól, vagy akár másoktól is? Bocsáss meg, Áron, de felettébb hipokratikusnak hangzanak a kijelentéseid, és kiváltképp általánosítóak. Ha valóban egészen úgy működne a világ, ahogy te azt most lefested, semmi örömöt nem találhatnának benne. Az embereknek családjuk van, barátaik, fontos személyek az életükben, akik bőven több figyelmet érdemelnek, mint pár járókelő az utcán, és ezek mellett van, aki még rajtuk is próbál segíteni. Az élet tele van jósággal is, szépséggel, örömmel. Úgy beszélsz, mintha magad különb cselekedtél volna, mintha te minden járókelőnek vagy társnak az életed során egyenlő figyelmet és törődést szenteltél volna. Nem tettem. De az is igaz, hogy azok sem tették, akiknek bőven lehetőségük lett volna rá. Viszont, mint említettem, az emberek sok esetben kénytelenek ignorálni, kénytelenek szelektálni, mert vagy eleve nem tudnak máshogy cselekedni, vagy különben nem bírnák tartani a lépést, és szétszakadnának. A világ rengeteg elvárással és túl kevés idővel követeli tőlük, hogy megfelelően járjanak el. És ez nem mindig sikerül. Úgy gondolod, neked sikerült? Nem. Úgy érzed, túl sok mindent várt el tőled a világ, és te nem bírtad tartani a lépést. Igen, úgy. Mióta érzel így, Áron? Túl régóta. Gyerekként egy közönséges általános iskolába jártam. Megpróbálkoztam egy 8 osztályos gimnáziumba kerülni, de sajnos nem jött össze. Az iskolában nehéz volt beilleszkedni. Már 6-ban azt súlykolták belénk, hogyha nem teljesítünk kellően jól, és nem tanulunk tovább, senki sem lesz belőlünk. Nem mindenkit hatott meg ez a mese. Bántottak? Bántottak. Rendszeresen. Kinéztek maguknak, mert alacsony és gyenge voltam. Nem tudtam megvédeni magamat. Nem volt, aki megvédjen? Aki látta volna ezeket és kiállt volna melletted? De volt. Szó szerint belesétált az életembe. Úgy éreztem, nem érdemeltem meg. Petra volt számomra az egyetlen ember, aki bebizonyította, hogy ebben a világban mi nagy, csúf, szürke, nekem is jut egy pici a szeretetből. És hihetetlenül jól esett. Új életet lehet belém. Szinte együtt nőttünk fel, mindenkitől azt hallgattam, tudod, hogy gyerekszerelem, meg hogy ez így nem fog menni, de
senki iránt nem éreztem úgy, mint még ő iránta. Mellette valahogy minden problémám elenyészőnek tűnt. És ő is szeretett? Igen. Igen, szeretett. Rengeteg önbizalmat és békét adott nekem. Mellette valahogy még produktívabb is lettem. Jobb jegyeim lettek a suliban is, és ennek köszönhetően felvettek egy tök előkelő gimnáziumba, és rengeteg új hobbira is ráleltem. Az írásban és a helyi színjátszókörnek hála a színészkedésben valami eddig még sosem érzett önmegvalósítást és kiteljesedést fedeztem fel. Minden akkori örömömet és bánatomat bele tudtam önteni, és úgy éreztem, egy teljesen új világkapui nyíltak meg előttem, és teljes szívvel csináltam. Megismerkedtem Andrással is, és az egyik legjobb barátommá vált. Bazd meg! Nem rossz. Nem volt az első piát? Rengeteget beszélgettünk, és kiváltképp sokat jelentett a számomra. Megváltoztatta sok mindennel kapcsolatban a véleményemet, és neki köszönhetően relatíve valóságosabban láthattam át a világot, és az embereket is. Okos és törődő barát volt. Úgy éreztem, olyas valaki lehettem, aki korábban nem én voltam. Valaki olyan, aki, ha felszólalt, mindig volt egy közönsége. Mindig volt valaki, aki meghallgassa, és nem az, aki korábban voltam. Szóval a világ mégsem egy olyan sötét, önző hely, mint ahogy azt az előbb kifejtetted, nem igaz? Úgy éreztem, igen. Legalábbis egy ideig. Mi történt? Akárhogy próbálkoztam, sosem tudtam azzal az emberré válni, aki szerettem volna lenni. Olyas valaki, aki lehettem egy szerepben, vagy akiről írtam egy történetben, aki merész, aki bátor, aki kapcsolatokat épít, és aki mindig tudja, mit kell mondania, és mit kell cselekednie. Talán ilyen tökéletes ember nem is létezik. Azonban nem tudtam olyan társ sem lenni a kapcsolatunkban, akiben Petra ugyancsak megtalálta volna azt a lelki támaszt és szemét, akit én találtam meg ő benne. Helyettem idővel más töltötte be számára ezt a szerepet, engem pedig a fájdalom és az igazságtalanság taszító kezei messze távol tartottak önzősértettségem felülkerekedésétől. Úgy éreztem, elárult, hogy csak szánalomból volt velem egész végig. És azt gondoltam, nem érdemlem meg annyi idő és igyekezet után, hogy ezt kapjam. Viszont az az igazság, hogy ő sem. Nem láttam meg, mennyi mindent tett ő érte. Csak is magamra tudtam gondolni, pedig rengeteg mindent köszönhettem neki. Az ember hajlamos az ilyesmire ilyen helyzetekben. Valóban. Nagyon hálás vagyok neki, hogy volt nekem, és csak azt sajnálom leginkább, hogy ezt nem tudtam a tudtára adni. Az élet viszont ment tovább. Máshogyan, de ment tovább. A gimnáziumban már más volt, mert ott nem vertek meg. Ott volt nekem András. Egy sokkal elfogadóbb és könnyebb társaságba kerültem. Aztán jött a vírus. Senki sem volt rá felkészülve, legkevésbé az iskolák. Akkor örültünk ennek, viszont utólag visszatekintve az egészre, rengeteg mindenről lemaradtunk, ami életre szóló élmény lehetett volna. A szalagavató, a bálok, a kirándulások, vagy csak egymás közeli társasága. Középiskola felét otthon töltöttük egy kékfényes képernyő előtt. Mindenki bezárkózott. Valaki legbelül is.
Szia András! Szia, Áron. Én csak szerettem volna részvétet nyilvánítani anyukád miatt. Hogy érzed magad? Szarul. Borzasztóan szarul. Sajnálom, olyan förtelmesen sajnálom, ami történt. Nem kellett volna, hogy ez legyen, nem érdemlitek meg. Figyelj, ha jól esne, találkozzunk és beszéljük meg a dolgot, vagy igazából nem tudom, hogy tudnék segíteni. Kedves vagy, de nem szeretnék. Megértem. Ha valamiben tudok segíteni, csak írj rendben. Kell egy kis idő most nekem. Kitartást. Légy erős. Szia. Andrással megszakadt a kapcsolatom. Az írás pedig egyre nehezebben ment. Úgy éreztem, sokkal több mondani valóm van, mint valaha, de nem jutottam el odáig, hogy megfelelően át tudjam adni a gondolataimat, és ki tudjam őket írni magamból. Ami a színészkedést illeti pedig... A vírus miatt mindenhol próbálták minimalizálni a fellépéseket, a szociális eseményeket. És a színjátszókörnek sem sikerült találkozni, hogy befejezhessük a darabot. Pedig ezen a darabon már hónapok óta dolgoztunk. De ez is zsákutcába futott. Kezdtem úgy érezni, hogy minden lassan kicsúszik a kezeim közül. A tanulás, a barátok, a szerelem, a hobbiaim, egyik sem volt már ugyanolyan, mint volt. Egyedül voltam. Egyedül. A korábbi időszakhoz képest, amikor még minden boldog volt, szinte a feje tetejére állt minden. Elkezdtem kételkedni magamban, és bűntudatot is éreztem, mert igazából nem tettem semmit azért, hogy jobbra forduljanak a dolgok. Ugyanekkor képtelen voltam erőt venni magamon. Nagyon zárkózott lettél. Nehéz úgy átlátni a dolgokat, ha nincs, aki rámutasson azok valódi mi voltjára, és segítséget nyújtson, hogy kijuss a zsákutcákból. Nem kell, és senkinek sem kellene elvárnia, hogy magad rájöjj mindenre, és meg is tud oldani az összes problémádat. Egymagad, ha elkezdesz csúszni a lejtőn, idővel ráfókuszálsz a gyengeségeidre, a rosszra, amelyek csak gyűlnek, és az egész világ megromlik a számodra. Meg tudtad beszélni valakivel ezeket a problémákat? Volt, aki meghallgasson? Nem igazán. Mi a helyzet a szüleiddel? Ők nem hallgattak meg? Meghallgattak volna, de nem igazán éreztem szükségét, hogy megnyíljak előttük. Már gyerekként is lett volna miről beszélgetni velük, de úgy éreztem, hogy... Hogy éreztél? Nem akartam csalódást okozni nekik. Nem akartam, hogy fájjon nekik. Nem akartam elrontani ezt a tökéletes képet, ami körülöttem állt, hogy velem minden rendben van. És nem mertem meglépni azt, hogy megnyíljak előttük, mert nem akartam fájdalmat okozni nekik. Mindeközben elérkezett az érettségi ideje. Az összes dolog közül az volt a legkönnyebb. Legalábbis ahhoz képest, amennyire félnünk kellett volna tőle. Hamar lezajlott, és vele együtt a vírus is háttérbe szorult, legalábbis egy kis ideig. Ezt követően várt rám az egyetem. Hatalmas váltás volt a korábbiakhoz képest. Az online oktatást és a bezártságot felváltotta az állandó utazás, az emberek jelenléte, az új hely, az új városi levegő, az új tanárok, az új minden. Azt vártam, hogy mostantól minden jobb lesz, hogy végre megtaláltam a helyemet. És tényleg úgy is éreztem.
Évek teltek el. Rengeteg emberrel találkoztam, és rengeteg élményben volt részem. Izgalmas volt, és végre pörgött velem a világ. Azt hittem, ez mindent meg fog változtatni, hogy esetleg végre lehetek olyan boldog, mint amilyen Petrával voltam. Tévedtem. Szerintem velem valami baj van, Zord. Mire gondolsz? Mi baj lenne veled? A lehetőségek a lábaim előtt hevertek. A társaság, a város, az egyetem, és mégis egyszerűen nem voltam rá képes. Miért nem? Teljesen belefáradtam az egészbe. A tanulásra egyre kevésbé voltam képes. Rá kellett jönnöm, hogy egyáltalán nem érdekel a szak, amelyre jelentkeztem, viszont más ötletem sem akadt. És nem mertem anyámnak sem beszélni erről otthon, aki örült, hogy végre egyetemista vált a fiából. A tandíjat pedig évről évre befizettük. Emberek között voltam, de teljesen egyedül éreztem magam. Magányosabbá váltam, mint valaha. Borzasztóan meg akartam felelni a környezetemnek, és egyszerűen csak boldog akartam lenni. Ezt pedig azt követte, hogy valahányszor a barátaimmal voltam, olyan érzés volt, mintha ismét színjátszottam volna. A valódi énemet háttérbe szorítva idegen szerepeket játszottam, hogy beilleszkedjek, viszont azok egy idő után keservesen túlnőttek rajtam, és valamit elnyomtak bennem. Az írásra már se időm, se energiám nem maradt. Kreativitásomat az alkoholba fullasztottam. Ugyanúgy kikapcsolt, és minden bánatomat beleöntöttem. A világ pedig velem együtt zuhanni kezdett a mélybe. A szomszédországban kitört a háború. Az árak az egekbe emelkedtek, és otthon azon kaptuk magunkat, hogy lehet nem fogjuk tudni melegen tölteni az elkövetkezendő telet. Borús idők vártak ránk, és nem voltam biztos benne, hogy nekem ez menni fog. Zord. Fel akartad adni. Fel. Nem beszélted meg senkivel a problémáidat. Gyengének és gyávának gondoltad magad, és bűntudatod volt, hogy még csak az eszedbe is ötlött a lehetőség, hogy önző módon az egésznek véget vethetsz. Hagyd abba! Így volt. Nem igaz? Fogd be a pofád, Zord! Felettébb hipokratikusnak hangzol Áron, főleg ezután az egész után. Anyádra nem is gondoltál? Ő szerinted nem szeretett téged? Nem voltál fontos neki? De igen. Az élet tele van szépséggel, tele van jósággal, Áron. Te is megtapasztaltad, és csak azért, mert épp nem jut belőle elég, az nem jelenti azt, hogy soha többet nem is fog. Erősnek kell lenni, ráadásul kurvára nem csak te voltál egyedül a fontos, ezt te is tudod. Nagyon jól tudom. Miért csinálsz valamit, és miért mondasz mást? Még csak nem is éltél igazán. Félsz a sarkadra állni és törődni magaddal, nem igaz? Én megteszem, Zord! Véget vetek ennek az egésznek. És szerinted attól mitől lesz jobb bármi is? Mit érsz el vele, Áron? Segítség kell, egyedül nem lesz jobb. A világ megy tovább, veled vagy nélküled. Az emberek az idő múlásával elfelejtenek, és semmit sem értél el az öngyilkossággal, csak fájdalmat okoztál. Pontosan. Ahogy a világ is fájdalmat okozott nekem. Na de mennyi örömöt is! Még mindig nem érted? Fontos vagy, Áron. Meg kell ragadni a lehetőségeket. Élni kell, mert sosem tudod, miről maradsz le, ha nem éled meg az életed. Kurvára elegem van, Zord. Elfáradtam.
Már amúgy is megtetted, fiam. Már megtetted. Csak szerettem volna, ha megértenéd, miért volt hiába. Már rég nincs visszaút. Már rég túl vagy rajta. Gyere velem.